Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Makói Városi Televízió hétfő esti híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Érkezzenek legfontosabb híreink! Lázár szerint a gyermekvállalás ösztönzése a legfontosabb feladat. Nem hagyhatjuk elveszni a ránk hagyott örökséget. Fontos rangadót nyert a Makó. Minden gyermek után járó adókedvezményt, támogatást meg kell védeni az április 8-ai választáson. Ezt Lázár János országgyűlési képviselő jelentette ki a hétvégén tartott kötetlen beszélgetései során. A miniszter szombaton Csanád Albertin és Amrósz falván, vasárnap pedig Pitvaroson számolt be az elmúlt 4 év eredményeiről és további terveiről. Lázár János többször is emlékeztetett, a magyar állam átvállalta a települések adósságát, mindezen felül pedig működési támogatást is biztosított. Ez Csanád Albert és Amrósz falva tekintetében mintegy 70 millió forintos összeget jelent. Az országgyűlési képviselő kiemelte, Csanád Albertin a legfontosabb beruházás a művelődési ház megépítése volt, de felállították az első világháborús emlékparkban a megemlékezések emlékkövét, hadisírokat újítottak fel, sőt egy mini bölcsödek kialakítását is tervezik. A szomszédos Amrósz falván pedig többek között korszerűsítik az önkormányzati épületeket, fejlesztik a faluházat és az óvodát, valamint út- és járdafelújításokat végeznek. A miniszter hangsúlyozta, az eredmények elsősorban annak köszönhetőek, hogy a kistelepülések most a korábbi évekkel ellentétben megfelelő figyelmet kapnak. Lázár János emellett arról is beszélt, hogy a kormány legnagyobb teljesítményének azt tartja, hogy a munkanélküliség radikálisan csökkent mind térségi, mind országos szinten. Két dolgot tűztünk mi ki magunk elé. Az egyik, hogy mindenkinek legyen munkája, és ha van munkája, a munkából meg tudjon élni. Ezért emeltük fel a minimálbért 74 ezerről 138 ezer forintra, és ezért mondom én, hogy a következő években béremelésekre van szükség. Akkor maradnak itt a fiatalok Pitvaroson, Nagyéren, Amrószfalván és Csanád Albertén, hogyha van munkájuk, normálisan működik a település, van bölcsöde, van óvoda, a közelben van iskola, ami ráadásul nem rossz, hanem jó, és ezt meghaladóan pedig olyan fizetésük van, ami a megélhetést azt lehetővé teszi, vagy a talpon maradást képes biztosítani. Lázár János Pitvaroson is szóba hozta az eddig elért eredményeket, melyek közül a helyi óvoda és iskola korszerűsítését, valamint a közkonyha fejlesztését emelte ki, de szó esett az egészségház kialakításáról és a mezőhegyes Pitvaros Csanádpalota útszakasz felújításáról is. Utóbbi munkálatai várhatóan 2019-ben kezdődhetnek meg. Az országgyűlési képviselő itt ígéretet tett arra is, hogy amennyiben a térségben élők április 8-án bizalmat szavaznak neki, akkor a környék út- és kerékpárút hálózatának rendbetételéért fog dolgozni, illetve a templomok felújításának ügyében is előrelépést szeretne elérni. Lázár János azonban hozzátette, mindezek mellett a kisebb településeknek nincs jövője, ha nem születnek gyermekek. Ezért az adórendszerben, ahogyan eddig, úgy a jövőben is igyekeznek ösztönözni a gyermekvállalást. Én azt tartom a legfontosabbnak, hogy minden gyerek után járó adókedvezményt, minden gyerek után járó támogatást meg kell védeni az április 8-i szavazás alkalmával. 2002-ben az volt az első dolga a szocialista kormánynak, hogy a gyerekek után járó adókedvezményt azonnal eltörölte. Ma, ha valaki 3 gyereket nevel, akkor nem kell személyi jövedelemadót fizetnie. Ha 2 gyereket nevel, 1 millió ilyen ember van, akkor pedig jelentős személyi jövedelemadó kedvezményt vesz igénybe. A mi célkitűzésünk az, hogy minél alacsonyabb személyi jövedelemadó legyen, és a másik célkitűzésünk, hogy aki gyereket nevel, annak lehetőség szerint keveset, vagy egyáltalán ne kelljen személyi jövedelemadót fizetni. Ez ilyen világos. Az országgyűlési képviselő a kötetlen beszélgetések során a választással kapcsolatban kiemelte, az embereknek mérlegelni kell, hogy hol vannak tettek és hol csak szavak, nem csak valami ellen lehet szavazni, hanem valami mellett is. Történelmünk útjának fontos mérföldkövéhez érkeztünk, úgy, ahogy magyarjaink 1848. márciusában, mondta Farkas Éva Erzsébet polgármester a március 15-i városi megemlékezésen tartott beszédében. A Széchenyi téren összegyűlt ünneplő tömeg a délelőtt folyamán a Forgatós Tánc Együttes külön erre az eseményre koreografált előadását is megtekinthette.
Szép tavaszias időben került megrendezésre a város által szervezett március 15-ei ünnepség, ahol az 1848-49-es szabadságharc hősforradalmáraira és az általuk elért sikerekre emlékeztek a megjelentek. A rendezvény a himnusz dallamaival indult a makói magánzeneiskola növendékeinek előadásában. Az idén 170. évfordulójához érkezett neves történelmi esemény igen sok tanúsággal szolgálhat a mai koremberének is. Ünnepi beszédében Farkas Éva Erzsébet polgármester kiemelte, a legnagyobb megpróbáltatást nemzeti függetlenségünk megóvása mellett a káoszteremtés, a gyűlölködés és a terror bármely formájával szembeni fellépés jelenti. Mi legfőbb emberi eszközünk ehhez? Ugyanaz, mint ami 170 évvel ezelőtt. Kifogyhatatlan szeretetünk. A magyarok istene, hazánk és embertársaink iránt. Csak így lehet, és csak így érdemes. A polgármester hozzátette, inspirációt kell nyernünk történelmünk hőseiből és azok tetteiből, meg kell őriznünk azokat az értékeket, melyeket elődeink kiharcoltak számunkra. A rendezvény meghívott vendége volt Ivancsics Ilona színművésznő, aki Juhász Gyula Március idusára és Petőfi Sándor Világosságot című versét szavalta el a nagy közönségnek. Ezt követően egy 48-as dalcsokorral lépett fel a makói általános iskola és alapfokú művészeti iskola Bartók Székhely intézményének három tanulója. Kossuth Lajos azt írta a levélbe, minden derék magyar leginkább most a regemenbe. Szabadságért harcolni, a csatában meghalni, háromszínű magyar zászló diadalra juttatni. A délelőtt folyamán a Forgatóstánc Együttes színes műsort adott elő, amelyben történelmi alakok is életre keltek. Szép számmal vettek részt érdeklődők az ünnepségen, amely az emlékezés jegyében telt. Záróakkordként a Kossuth szobornál Makóváros önkormányzata, a pártok helyi szervezetei, a történelmi egyházak képviselői, az önkormányzati és az oktatási intézmények vezetői, valamint a civil szervezetek is elhelyezték a megemlékezés virágait. A március 15-i tiszteletadásról készített összefoglalónkat csütörtök esti Társalgó című kulturális magazinunkban láthatják, míg teljes terjedelmében holnap Hír Extra című Hírháttér magazinunk után tűzzük műsorra. Földákon, Kiszomboron, de Csanádpalotán és Magyar Csanádon is járt Lázár János miniszterelnökséget vezető miniszter a nemzeti ünnepet megelőző napon, március 14-én. Az országgyűlési képviselő a települések vezetőivel közösen emlékezett meg az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hőseiről. 1848. március 15-e a magyar történelem egyik legfontosabb eseménye, számos rendezvényel emlékeznek meg országszerte a forradalom vezéregyéniségeiről és áldozatairól. Lázár János országgyűlési képviselő ezen alkalomból látogatta meg a térség több települését. A miniszter Földeákon a község polgármesterével és képviselőivel közösen koszorúzta meg a Szent László téren található emlékművet. Ezután a politikus Kiszomborra utazott, ahol Kossuth Lajos és Petőfi Sándor szobrainál helyezték el a tisztelet virágait. A délután Csanádpalotán folytatódott a Kelemen László emlékparkban. A himnusz hangjainak felcsendülése után Nyergesné Kovács Erzsébet polgármester köszöntötte a megjelenteket, akik ezután egy a helyi iskolások által előadott műsort is megtekinthettek. Híres Komárom, be van véve Klapka György a fővezére. Kiáll büszkén a csatatérre, hajrá huszárok, utánam előre! A koszorúzás után a szózattal zárult a tiszteletadás. A nap utolsó részében Lázár János Magyar Csanádra is ellátogatott. Farkas János polgármester köszöntőjét követően ünnepélyes kopjafalvatásra került sor, amelyet a község erdélyi testvértelepülésének Szőkefalvának vezetése állítatott. Az emlékművet Vladár Sándor, a Magyar Csanádi és Nagy Ferenc a Szőkefalvi Református Egyházközség lelkészei áldották meg. A megemlékezés ezúttal is koszorúzással ért véget.
Márki-Zay Péter nemrégiben megválasztott hódmezővásárhelyi polgármester kinyilatkoztatta, hogy dr. Kis Attilát a Jobbik országgyűlési képviselőjelöltjét támogatja a Csongrád megyei 4-es számú választókerületben az április 8-ai választáson. Lépésével azt az üzenetet közvetíti az új városvezető, hogy egyetlen párt mellé teszi le a voksát. Mucsi Tamás szerint ezzel nagy hibát követel. A szerkesztőségünkbe eljutatott közleményében a DK választókerületi elnöke közölte, hogy tárgyalást kezdeményeznek a helyi Jobbikkal. Mucsi Tamás szerint Márki-Zay Péter, Hódmezővásárhely frissen megválasztott polgármestere hibát követett el azzal, hogy hitet tett Kis Attila képviselő jelölt mellett, aki egyszer már kikapott Lázár Jánostól. A DK most a győzelem reményében egyeztetni akar a Jobbikkal, annak ellenére, hogy alig egy hónappal ezelőtt ennek lehetőségét is kizárta. Addig, amíg EU-zászlót égetnek és nem gárda mellé, addig a DK biztosan nem fog a Jobbikkal semmilyen szövetséget kötni. A DK egyébként Márki-Zay Pétert kérte fel, hogy az ellenzéki összefogás segítse elő azzal, hogy koordinálja a tárgyalásokat. Amennyiben pedig Kis Attila a Jobbik országos vezetéséhez hasonlóan nem hajlandó leülni egy asztalhoz a felekkel, úgy alkalmatlanságát is bizonyítja, zárul a közlemény. Miután a Makó FC 2-1-re verte meg a Szent Lőrinc együttesét, szerdán hazai pályán fordulatos labdarúgó mérkőzésen győzte le a hódmezővásárhelyieket is. A bepótolt megyei rangadót Sirokmán Zoltán döntötte el, ezzel itthon tartva az értékes 3 pontot. Az MB3 középcsoportjában szereplő M-foci Kft. A tavaszi szezont vendégként kezdte a Szent Lőrinc otthonába, ahonnan nyertesként értek haza. Pihenésre nem volt túl sok idejük, ugyanis szerdán a rossz időjárás miatt elhalasztott hódmezővásárhelyek elleni mérkőzést pótolták be. A találkozó első negyedében egyenrangú játékot mutattak a felek, mindkét oldalról adódtak helyzetek. A párharcot végül a 25. percben a vendégek nyerték meg egy jó beadást követően, Füredi Szabolcs talált be a makóiak hálójába. A maros mentiek tovább küzdöttek, melyet a sárgák szabálytalanul hárítottak, így a 45. percben 11-eshez juttatták a hazaiakat. Ezt Tóth Imre értékesítette, így 1-1-es döntetlennel fordultak a gárdák. A második játékrészben a hagymavárosiak 100%-ot nyújtottak, ennek köszönhetően a 70. és a 77. percben Molnár János tudott duplázni. A mérkőzés ekkor vett hatalmas fordulatot, ugyanis a vásárhelyek középkezdésből, majd szabadrugásból egyenlítettek. Mégsem ez volt az utolsó esemény a meccsen, ugyanis a 86. percben egy makói szabadrugásra Sirokmán Zoltán érkezett, így 4-1-re is betaláltak a vendégek hálójába. Tehát a végeredmény M-foci Kft. Hódmezővásárhelyi FC 4-3. A méhes ifjak ezzel megszerezték a második győzelmüket az idénybe, és szépen menetelnek előre a tabellán. Az első fél idő az, hogy mondjam, nagyon defenzív volt a játékunk. Talán azt mondom, hogy talán ez a vásárhelyi volt az első fél idő. De ettől függetlenül azt mondom, hogy a második fél időben többet tettünk a győzelemért. Az igazság az, hogy ehhez szerencse is kell. Most szerencsénk volt a negyedik gólnál, így lepattanom a Sirokmán-Zoli voltukat, de összességében azt gondolom, hogy megérdemelten nyertünk. Tóth Imrének sokat köszönhet a csapat, ugyanis 2-11-est is értékesített már. A hódmezővásárhelyiek sem voltak ismeretlenek számára, hiszen tavaly túljuk igazolták Makóra. A belső védő a következőképpen értékelte a mérkőzést. Ha rövidre akarom fogni, akkor kb. Egy Burlesque-szerű mérkőzés volt, mert ugye a vezetés szerzett a vásárhely, aztán egyenlítettünk, mi vezettünk 3-1-re. Megint egyenlítettek, szóval egy kőkemény férfias küzdelem volt, amiből hála Istennek a végén mi jöttünk jól, és megszereztük 3 pontot. A hagymavárosiaknak igen zsúfolt volt a múlt hetük, ugyanis szombaton ismét pályára léptek a 3 pontért. Ekkor a Szekszárd együttesét fogadták az Erdélyi Ferenc téli sportpályán. Erről szerda esti híradónkban számolunk be. Az M-foci Kft. Hódmezővásárhelyi FC labdarúgó mérkőzést ma este 18 óra 25 perctől láthatják felvételről. Most pedig lássuk kiemelt híreinket még egyszer röviden. Lázár szerint a gyermekvállalás ösztönzése a legfontosabb feladat. Nem hagyhatjuk elveszni a ránk hagyott örökséget.
fontos rangadót nyert a Makó. Kedves nézőink, ne feledjék, ha lemaradtak a híradóról, anyagainkat megtekinthetik a VTV Makói YouTube csatornáján, majd látogassanak el weboldalunkra a www.makotv.hu-ra, ahol megtalálják és visszanézhetik híreinket. Híradónk után megmutatjuk a holnapi időjárást, azonban előtte elmondom, milyen műsorral várjuk Önöket az este folyamán. 18 óra 21 perctől az M-foci Kft. Hódmezővásárhelyi FC labdarúgó mérkőzést láthatják felvételről. Kedves nézőink, ez volt a hétfő esti híradó. Legközelebb holnap jelentkezünk ismét friss hírekkel, tartsanak velünk akkor is. Én már a búcsúzom Önöktől, kellemes estét kívánok, viszontlátásra!